15 év még egy házasságban is nagy időnek számít, egy játékfejlesztő és egy kiadó kapcsolatában pedig nyugodtan nevezhetjük történelemnek. Ez a történet a tegnapi nappal véget ért. 2025. november 17-én a Paradox bejelentette, hogy közös megegyezéssel szakítanak a Colossal Orders-szel, és innentől kezdve a Cities Skylines 2-vel kapcsolatos jogok, valamint a jövőbeni DLC fejlesztések is egy másik stúdióhoz fognak átkerülni. A hír alaposan felborzolta a városépítők szerelmeseinek kedélyeit, az internetet, illetve különösen a különböző Cities Skylines Facebook oldalakat már rögtön ellepték azok a hírek, miszerint innentől kezdve vége a Cities Skylines 2-nek, illetve már nem számíthatunk több DLC-re, azonban mindenféle túlzást mellőzve most megnézzük, hogy mi az igazság. A mai tartalomban a Paradox és a Colossal Orders szakításának hátterének jártam utána, valamint elsősorban annak, hogy innentől kezdve mi lesz a Cities Skylines jövője. Tartsatok velem! Kezdjük akkor azzal, hogy mi is az, ami itt történt, illetve hogy miért akkora sok, hogy a Paradox és a Colossal Order szakított. Hát alapvetően ez a cég 15 éven át együtt építette a modern városépítős műfajt, ez a páros hozta létre a Cities in Motion játékokat, illetve a legendás Cities Skylines első részét, úgyhogy a kapcsolat felbomlása, itt láthatjátok is, az erről szóló közleményt, most olyan, mintha egy házasság ért volna véget, sok közös munka, tele emlékekkel, sikerekkel, és nem mellesleg hatalmas a döbbenet a városépítők körében, amikor kiderült, hogy a Paradox hivatalosan megszakítja a partnerséget a Colossal Orderrel. Mi az, ami vezetett a szakításhoz, illetve, mint hogy minden házasságban meg szokták kérdezni, hogy ki az, aki hibás. Alapvetően, most ezt ne szépítsük, ugyanaz van ebben a közleményben, hogy közös megegyezéssel távoztak, azonban emögött a közös megegyezés mögött valószínűleg az állt, hogy a Paradoxnak elege lett, és valójában kirúgta a Colossal Order a fejlesztői csapatból, illetve innentől kezdve nem a Colossal Order fogja fejleszteni a Cities Skylines 2-t, a Cities Skylines 1-nek a fejlesztése pedig már valószínűleg le is zárult, tehát ott már nem is beszélhetünk fejlesztésről. Ha a Colossal Ordernek a honlapjára felnézünk, akkor még most itt található ez a 4 játék, ugye Cities in Motion 2, Cities Skylines, illetve a Cities Skylines 2, de a Cities Skylines 2 a jövőben biztos, hogy nem lesz itt, hiszen a gyenge teljesítmény, a folyamatosan csúszó konzolos verzió, valamint a rosszul kommunikált fejlesztési ütemterv miatt 2025. november 17-ével a Paradox-szal együtt elváltak az útjaik. Valószínűleg, hogy a Paradox már régóta tudta, hogy be akarja fejezni ezt a kapcsolatot. A bejelentés időzítését a Bridges and Ports utánra tették, mert hogy, mint ahogyan itt is láthatjuk, a játéknak még mindig csak vegyes az értékelése, de a Paradox előre még meg akarta várni a DLC megjelenését, mielőtt hivatalossá tette volna a szakítást. Körülbelül az történhetett, mint amikor egy tanárt régóta el akarnak bocsájtani, megtörtént eset, ugyan nem velem, de megtörtént, de még megvárják, hogy levizsgáztassa az osztályát, majd pedig útilaput kötnek a talpára. Nagy valószínűséggel itt is ez történt, az üzleti szempontból megfelelő idő az most jött el, ha ugyanis a szakítást előbb jelentik be, akkor a DLC eladások összeomlottak volna. Jegyezzük azért meg nagyon gyorsan, hogy a Bridges and Ports annak ellenére sem teljesített nagyon fényesen, hogy szerintem egyébként egy jól használható, kiegészítő, valamivel jobban, mint a Cities Skylines egészen, de ez körülbelül egy ilyen 5-6%, tehát nagyon enyhén nevezhetjük ezt szignifikánsnak.
A Colossal Order részéről, tehát az mindenképpen hibának tekinthető, hogy csúsztak, késtek, és a Paradox ezt nem igazán bocsátja meg. Volt olyan például, hogyha emlékszünk rá még a Live by You nevezetű projektre, amit a Sims konkurenciájának, illetve trónfosztójának szántak, és miután ez nem sikerült, azután a Paradox az egész stúdiót is megszüntette a csúszások miatt. Most eljött az ideje annak, hogy a Colossal Orderrel szakítsanak, valószínűleg, hogy ott bent ettől nem igazán boldogok, hiszen ez azt fogja jelenteni, hogy a szakítás után a Colossal Order nem jogosult többet semmilyen bevételre, amely a City Skylines 2-ből származik, sem a játék eladásából, sem a DLC-kből, sem pedig semmilyen jövőbeni tartalomból. Ez eléggé problémás, mert az azt jelenti, hogy a Colossal Ordersnek új alapokra kell helyeznie a működését, új közönséget kell megszólítaniuk, mindez pedig úgy, hogy a pénzügyi zászlóshajójuk, amely eddig életben tartotta a stúdiót, teljes egészében ki fog kerülni a kezükből. Na de a történet nem annyira ártatlan, hiszen ugye megnézzük, hogy 2025. október 29-én jelent meg a Bridges and Ports, viszont már ezt eredetileg 2023 negyedik negyedévére tervezték, és nagy valószínűséggel ezt nem a Colossal Order akarta így, hanem ezt a Paradox oktrojálta. És utána még 3-4-szer csúszniuk kellett, úgyhogy itt az történt, hogy a Paradox az valósággal kivéreztette, a Colossal Ordert most pedig elhajítja. Ez a szomorú valóság, legalábbis én ezt így látom. Nyilvánvalóan azért mi ezzel nem feltétlenül fogunk rosszul járni, különösen akkor, hogyha a Colossal az ugyan egy sokkal kisebb és bizonytalanabb jövő felé indul, de fog tudni majd új játékokat gyártani. Mi fog ezek után történni? Ami történni fog, hogy az Iceflake Studio, amely egyébként szintén finn és szintén Tamperében székel át fogja venni a City Skylines 2-nek, illetve a DLC-nek a fejlesztését. Ez még nem most lesz, de nagyon hamarosan 2026 első negyedévétől kezdve. Az Iceflake Studióról eddig egyetlen egy játékot ismerünk, ami a mi témánkba vág, ez pedig a Surviving the Aftermath. Maga a honlap sem túlságosan profi, bár a Surviving the Aftermath-et én már bemutattam a korábbiakban. Ez egy közepes, vagy a közepesnél egy kicsit jobb játék, a DLC viszont valóban nagyon gyengék voltak, viszont ami előny származhat ebből, hogy a Paradoxnak most nem egy kreatív zsenire van szüksége, hanem egy fegyelmezett, jól kontrollálható csapatra. És az Iceflake ebben jó, sokkal jobban illeszkedik a Paradox szövedékébe, mint a Colossal Order. A City Skylines 2 problémái pedig jelenleg technikai jellegűek, nem kreatívak, úgyhogy az Iceflake megfelelő választásnak tűnik erre a stabilizálási fázisra. Magukat a DLC-ket viszont nem az Iceflake fogja majd kitalálni, mert hogy a következő nagy DLC-k alapjai már valószínűleg korábban megszülettek, a stúdió, a Colossal Orders rengeteg előkészített ötletet, tematikát és részletes koncepciót hagyhatott hátra, mert hogy nagy stúdióknál ez úgy működik, hogy akár évekre előre tudják már, hogy milyen projekteket fognak majd bemutatni. Önmagában persze az Iceflake ehhez nem feltétlenül lesz elég, de a Paradox egészen biztos, hogy bővíteni fogja majd az Iceflake-nek a létszámát, átszervezi a fejlesztési folyamatot, illetve nagyobb belsős támogatást nyújt. Tehát azt lehet mondani, hogy a City Skylines 2 jövőben nem egy egystúdiós projekt lesz, hanem egy multistúdiós Paradox fejlesztés, ahol az
az Iceflake csak a végrehajtó szerepet fogja majd vinni. A rajongók persze egészen biztos, hogy haragudni fognak a Paradoxra a szakítás miatt, de a jövőben, ha nem is rövid távon, de hosszú távon van rá esély, hogy a Cities Skylines 2 stabilabb, élvezetesebb, illetve jobban működő játék lesz majd. Ezek után, hogy ne legyen olyan szomorú ez a videó, nézzük meg, hogy mi az, amit várhatunk még 2025 végéig a Colossal Order-től, és ez nagyon hamar el fog már következni. 2025. november 19-én, tehát már a holnapi nap jön a Bike Patch, ami azt jelenti, hogy megjelennek végre a biciklik a játékban. Ez nem csak a bicikliket jelenti, hanem az óvárosi épületeket is, valamint ezeken kívül még ígértek egy profi villamos megállót, ami kvázi villamos állomás lesz, tehát azt gondolom, hogy ez azért mindenképpen már itt november végén eléggé boostolni fogja a játékot, és én alig várom, hogy ezeket már bemutathassam nektek egy új Cities Skylines tartalomban. A következő lépés december 3-án fog elkövetkezni, amikor 2 új Creator Packet és 2 új rádióállomást fogunk kapni. Itt a 2 új Creator Pack, ez a Supply Chains nevezetű Creator Pack, illetve természetesen jönni fognak majd Jolly Jokerként a felhő karcolók is. A különböző fix javításokat, azokat még a Colossal Order elvégzés, utána pedig ez Iceflake Studio birtokába fog majd kerülni. Most szerintem úgy vannak vele, hogy még kipörgetik gyorsan a fejlesztéseket, kapunk még 2 Content Creator Packet, egy jó nagy patchet, illetve a különböző asseteket is lehet majd modolni, és utána pedig valószínűleg egy pár hónapig majd néma csend lesz a játékkal kapcsolatosan. A konzolos verziót azt pedig az Iceflake Studio fogja már majd tető alá hozni. Azt még nem tudjuk, hogy mikor, de itt ők azt ígérik, hogy nagyon hamarosan majd erről is fognak részleteket megosztani. És hát ezt mondják az Iceflake Studióról, hogy erőteljes tapasztalata van szimulációk, illetve városépítő játékok terén, és demonstrálják a kreativitásukat, illetve a technikai hozzáértésüket. Meglátjuk majd a Surviving the Aftermath, engem azért erről annyira nem győzött meg, de ne legyünk vészmadarak, tehát meglátjuk majd, hogy hogyan fog mindez alakulni. Illetve azt is ígérik, hogy a Colossal Order a továbbiakban is fenn fog maradni, és új projektekbe, illetve új kreatív lehetőségekbe fog vágni, de már a Paradox anyagi támogatása, illetve bábáskodása nélkül. És a végén, amely annyira nem bíztató, de miután azért most sok frissítést, illetve Content Creator Packet fogunk kapni, azért ezzel ne legyünk annyira elégedetlenek, de egyelőre még azt nem tudják megosztani, illetve egyelőre még azt nem tudják megmondani, hogy mikor számíthatunk az első tartalomra immáron az Iceflake-től. A Paradox és a Colossal Order szakítása egy korszak végét jelenti. 15 évnyi közös munka, sikerek, kreatív csúcsok és városépítő mérföldkövek után most egy teljesen új fejezet kezdődik mindkét fél számára. A Colossal elveszítette azt a játékot, amely a nevét világszerte ismertté tette, és amely meghatározta az egész stúdió identitását. A Paradox pedig átveszi az irányítást egy olyan projekt felett, amelyet már régóta másképp akart vezetni. A Cities Skylines 2 sorsa tehát most az Iceflake és a Paradox kezében van. Stabilizálás,
optimalizáció, javítások és új funkciók. Ezek döntik el, hogy a játék visszanyerje a közönség bizalmát és valóban felnő a lehetőségeihez. A következő év vízválasztó lesz. Vagy sikerül megmenteni a legendát, vagy a CS2 örökké egy nehézkes indulású, majd gyorsan visszaeső és hamvába hulló projektként marad meg a közönség emlékezetében. És hogy mit hoz a jövő? A választ 2026 fogja megadni. Figyeljünk, mert most kezdődik a következő fejezet a városépítő játékok történetében.